Csodálatos, szép napot kívánok mindenkinek. Üdvözletem. Hello. Próbáljunk meg végvinni egy újabb játékot, mégpedig, ahogy a képen is láthatjátok, az Until Dawn, nem tudom még mindig kérteni rendesen, Until Dawn, fejlesztőinek új játéka, mégpedig a The Dark Pictures antológia. Röviden és tömören, ezek kitalálták, hogy csinálni fognak egy antológia sorozatot, amiben több különálló horror történetet fognak elmesélni, ami igazi, ami valódi legendákból áll össze. Tehát, hogy a legendák léteznek, és ebből csinálnak egy történetet, és ezt majd többféle játékban fogják ezeket a történeteket elmesélni. Ez az első rész, most jelent meg nemrég, aminek a címe, az alcíme a Man of Medan. Ami egy szellemhajó történetét fogja nekünk elmesélni. Nem tudom hány karakter szemszögéből, de ugyanaz az alap, mint az Antilban. Vagy mindenki túléli, vagy mindenki meghal, vagy egy valaki éri túl. Tudjátok, most itt állgatok közben. Ugyanúgy lesz egy mesélőnk, aki ott áll. Ő lesz állítólag a kurátor, úgymond, aki majd ezeket a történeteket elmeséli és összeköti egybe, hogy antológia legyen. Ugye az Antil az a Wendigo legendájáról szólt, a Man of Medan pedig egy, azt hiszem, Medan nevezetű szellemhajóról fog szólni. Majd, nem tudom, videó, sorozat. Közben, végén megnézzük ezt a legendát. Utána olvasok, lehet, hogy csak pár mondat lesz róla. A Wendigóról már tud mindenki mindent, aki akar. Ezt már annyira felkapták, hogy csak na. Nézzük a beállításokat először, mert nem akarok semmit elcseszni. Control. Azt szerintem jó. Fényerőt azt most állítottuk. Audio. Jó, felirat van. Jó. Angol. Magyar nincsen persze. Jó. Mindent elmondtam. Remélem. És nézzük, milyen lett. A Supermassive Games új horror játéka, mert már próbálkoztak VR-os címekkel, amik állítólag nem sikerültek jól. Na játsz egyedül, lehetne játszani kóban. Nincsen barátom. Úgyhogy egyedül játszunk. Úgyhogy köszöntök mindenkit. Kezdjük el. Ó, és ilyen képeken fogja nyomatni. Értem. A kínai market. Oké, Kína. Jó. Mentés történik. Kínai piac. Gyerünk. Nem akarok bekakálni, úgyhogy remélem nem fogok bekakálni. Úgyhogy hatalmas nap ez a mai. Keretbe foglalja a történetünket. Hajrá mindenki, hajrá! Úr esetét. Man of Medan. Ennyi, semmi fő. Címdal, semmi, bele a közepébe. A második világháború? Oké, a katonák viszik a sírokat. Azokat fognak szállítani.
Ez már most nem kezdődik jól. Na. Bolé van! Most itt hol jár? Milyen időszakban játszódunk amúgy, ezt nem mondta. Rendben. Jobb, ha visszamegyünk a hajóra, tesó. Oké. Hát... Go! Várj egy kicsit. Ez a Charlie. Charlie-nak dolga van. Hello? Tudsz harcolni? Ez kínai mondja. Tudok harcolni? Figyelj, adj egy... Mit adjon? Aprót? Miért? Megnézem a jövőmet. Ó! Joe. Ő Joe. Mutasd, mit van, papa. Van valami kérdésed? Mondjunk semmit, így lehet majd választani, hogy nem mondunk semmit. Mondjál valamit a fiamról, vagy gazdag leszek. Hát, ha van fiunk, akkor mondjon valamit a fiunkról. Hogy kell választani erről? Akkor a fiunkról. A fiamról akarok tudni dolgokat. El nem fog felnőni? Minden rendben lesz? Aha. Válasszak? Sárkány ilyen kis jelt válasszak, vagy bambusz jelet? Ha legyen a bambusz. Na? Nézd meg, mi van rajta, mondd el, mit látsz. Mi van ezen, na mondjad. Hát ez egy cápa. Egy hal. Ugyanaz a irányítás. A jövőd. Különleges lesz, mint egy misztikus szél. Halál és végzet vár. Halál. Micsoda? Ez mit jelent? Mit jelent a halál? Mi a fasz, ember? Oké. Okay. Ezt már nem tetszett nekünk. Hé, hagyj üthessem én. Ügyesebb vagy, mint a barátod? Miben? Harcban? Igen. Adjál még egy aprót. Jaj, ilyen verekedős bábú. Hello? Most idegességünkben kipróbáljuk ezt is, jó? Gyere, tesó! Oké, és ütünk, jó. Hoj! Hoj! Ajaj, várjál, most kapcsolja csak be! Hoj! Hoj! Ho, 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 oké! Oké! Most tanít minket amúgy a játék. Úgy hallottam, azt mondom, tudsz harcolni. Igenis, hölgyem, tudok. Időre megy, látszik. Gyere! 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 Siker? Haha, én vagyok a karate mester most. Most már tudnod kellett volna. Jobb, ha visszamegyünk a hajóra. Csak hogy kérdezz, ja, ez meg leült a jövendőmondóhoz. Várj, hogy kérdezzek még valamit. Mennek vissza a hajóra. Tisztvíreim! Kettőt tegyetek be. Ja, a kettesbe tegyétek be. A kettes rakodóba tegyétek be. Amit? De gondolom, ott hagyják Kínát, amikor vége volt a második világháborúnak, nem? Vagy valami háborúnak biztos.
Basszus, lehet, hogy az elején kiírta, hogy mikor van. Mindegy. Most ez nem is lényeg, majd kiderül. US 01 028 884. Nem tudom. Mik ezek a ládikók? Nem tetszenek. Az a fekete koponya nem tetszik rajtuk. Hol van az 50 centem, haver? 50 cent? Milyen 50 cent? Valakik nagyon berúgtak. Hé, hey, gyerünk ember! Kopjál le, haver! Ne, senki nem lögdöshet! Mester úrunk! Az orvosi meglátásaim alapján ezek az emberek bebasztak. Vigyék őket a orvosiba. Az egyiket meg zárják be a elkülönítőbe, tartsák ott. Hát a hadnagy az nem örült annak, hogy jól bebasztunk. Megy el a hajó. Hú, már vihar van. És befolyik a víz. Milyen hajó ez te? Frankenstein. Oké. Mi ez? Focsikon nitrogén? Átmarja a hajók? Rendben van. Tényleg behúztak egyet. Tudod, ki ez Joe? Aranyos gyerek. Emeljék a dózist, vagy mi az a szetés? Most hát háborús visszaemlékezései vannak. Joe. Júni 22. 1 óra 32. Hajnali 1 óra 32, akkor az évet nem írta. Való! Ajajaj, az már nem jó. X, mi ez? Az kicsoda. Ki vagy te, de szép fiú vagy te. Apának, gyere haza. Aha, ő a papa. Popa, popa. Beáll, igen, be tudunk állni. Tipikusan be tudunk állni a kamera elé. Na, menjünk kifele. Az ilyen rosszat nem csináltunk szerintem azzal, hogy megünnepeltük a győzelmet, vagy nem tudom. Hogy sikerült balesetmentesen felpakolnunk mindent arra a hajóra. Balesetmentesen. Na, mi van a ruhászekrényben? Ajaj! Hello! Te mit bujkálsz itt? Az 50 cent nála van egy. De ez nem a haverunk csak. Ott van, ott ezt is vedd fel. Ne csak a kulcsot. Nála volt a kulcs, ennyi? Nagyon szép kulcs. Szétverte valaki? Ez egy orvos. Van nála toll. Jó, van. De állj! Hogyha mi ide be voltunk zárva, az hogy halt meg? És miért nem haltunk meg? Hello? Visszaköszönt! Adom, nagyon adom. Menjél be a kamerába, tesó, már megijedek.
Kukucs. Hello, Charlie. Csak engedj ki innen. Itt a Charlie-a, ide bezárták őt. Mi történik én? Lövéseket hallottam. És én is hallottam lövéseket, és egy holttestet is találtam. Valami baj van, menjünk innen. Oh no! Már tudjuk, hogy szellem vagyok. Van valami az asztalon? Na, ezt el kell, gyorsan át. Most miért teszed vissza, tipikus? Gyorsan átnézzük, mi ez. Oké, itt az van feljegyezve, hogy kik voltak ide bezárva. Hétfőn Arthur Miller. Valamit ellapott a ezredestől, vagy valaki officertől, igen. Jó, David Davies. Valamit nem jól csinált. Pénteken meg ugye mi jöttünk ide. Be voltunk baszva. Nem mi, hanem a csáv ez. Mert még nem mi? Igen, az Sutter Charles Anderson. Ó, az utolsó az érdekes, hogy toxikálódás, intoxikálódás, vagy mi a szar történt, és behozták. Most elvitték a... ahol mi feküdtünk, ott volt állítólag. Na mindegy, ezek azoknak a listája, akiket vagy a orvosiba tettek, vagy ide. Hé, Charlie! Valami volt a faladon, te voltál? Kicsit sötét a játék, majd próbálok rajta világosítani. Nem tudom, hogy majd meglátjuk, milyen lesz. Tíz napig kellett itt lenni a Charlie-nak. Ez meg zárva van. Amúgy szép. Na Charlie. Maradj távol tőlem, jó? Micsoda? Aja, időbe kell nyomni az X-et, oké. Okay. Ez a maradj nyugton, most nem a kontrollert nem szabad mozgatni, hanem az X-et kell nyomogatni. Ez az ezes, vagy a hadnagy, vagy nem tudom, hogy hívják őket már ilyenkor? Be van szarva. Meghűlt. Intoxikáció, valami a faszom. Mi a pokol? Ez nem nyílik, jó? Nem tudom, hogy erről a hajóról hallottam már. Kirázott a hideg, ott volt egy kis gyerek. Hallott, Charlie, menj már előre. Köszi. Erre futott. Elbújt a lábába.
Ja, Istenem, ez is zárva van. Hey, Charlie, segíts már! A Charlie ismerős valahonnan, az a színész. Ja, nyomkodjatok, nyomkod! Charlie, még egyszer, mert ezt nem figyeltem, hogy milyen erősen kell nyomkodni. Szúj már innen! Ez úgy maradt, lelőtték. Anyád valagát! Miért tetszok én ilyenekkel? Buckley, húj maradt! Vajon mit akart magával kezdeni? Gitározott. Vagy... A jobb keze nagyon közel van... Némi szervéhez. Mindenki gondol, mit akar. Megfagyott. Túl sokat csinálta. Meg, vagy meglátta ő is, a kisgyereket, azt megért, mint én. Azt úgy maradt. Ez remélem nem valakinek a szemszöge. L1-jel gyorsabban sétálok? L1-jel. Mindig rá kell néznem. Én elmegyek erre. Mi van erre? Gondoltam, hogy zárva van. De ki tudtuk próbálni a gyors sétát. Az Antilba is volt. Már a dont nem mondom. Szóval... Csak én nekem, vagy már te is különleges... Neked is különleges érzését támadtak. Ezek miért maradtak életben, hogyha a hajó mindenki megveszett, vagy meghűlt? Ha? Ezt, menj már innen! Láttad azt a gyereket? Te jól érzed magad? Mert ő nem látta. Nem láttad, bazd meg, adjak egy pofonteket. Nem vagyok ennyire másnapos. Azok is úgy maradtak. Charlie, gyere ide! Get over here! Mondták a mert. Csak bebasztak! Csak másnaposak! Menjetek, menjetek, menjetek! Mozgás! Na végre valami! Gyere, tesó! Most! Most! Ott maradj! Tiszta füst minden, valami hallucinogénszer? Hallod azt a gyereket, ha nem lövöd le most azonnal? Vagy már valaki most öli. Gyere ide! Istenem. Oh God, no. Charlie! Charlie!
Ez fülesen a gyerek nagyon-nagyon durva. Ott van. Ott van. Szia! Nincs szeme? Hé! Hey! Abökő! Most nem tudom, hogy az én szívdobogásomat hall mennyire, vagy a övét, aki most megállt a szíve. Mayday! Mayday! Hú, bazd meg! Mayday, mayday, van itt valaki? Hello? Van itt valaki? Hall engem valaki? Mondd el, hol vagy! Gyerünk, gyerünk a francba! Mi volt ez? Szeteljem meg tégedet! Ha már kiugrott. Ez is úgy maradt. Na, ha ez nem kezdett be, akkor semmi se. A zene az ismerős. Akkor van intro. Ez a Freddy Krueger? Ha! Persze, nincs intro. Adtok olyat, hogy befostam. Hello? Te fogsz beszélni hozzám, ugye? Hello! Szia! Ha, hello! And welcome. Én is téged üdvözöllek. Hol? Nem, nem lesz olyan köcsög, mint az előző, mert bajba leszünk. Ő a kurátor! No. Ezt lehet tudni az előzetesekből. Na, mesélj valamit. Igen, te vagy a kurátor. A sztorik, a történetek kurátora. Szerelem és gyűlöled. Élet, halál.
Olyan sztorit mesélek el, mint egy olyan sztorikat mesélek, mint itt ez. Ó, ő felveszi nekünk azt, amit mi át, amit elmondunk sztorit. Igen, elmondja, hogy a választásunk életeken múlik. Ki ér, ki hal. You see, we each make decisions according to our own moral. Mindannyian csinál, mindannyian választunk a saját morálunk alapján. Nem szabad félni a haláltól, mert ugye elkerülhetetlen. Ja, most megnyugtat, hogy ne legyen lelkismert fúzásunk, ha megölünk valakit, úgyis meghalna egyszer valamikor. De senki nem akarja, hogy sokkal előbb jöjjön a halál, mint kéne. Igazad van? The actions you take matter. Életben, amit, igen, a választások, igen. Megint azt előteti. Minden rajtad múlik. Igen. Nagyon figyelj, hogy mit fogunk csinálni. De segít nekünk. Ó. Oh. Aha, vannak itt képek a falon, ami olyanok, mint a totemek az előző részben. Hogy megmutatja, hogy mit kéne választani. Szóval olyan, mint a totem az előző játékban. Képeket fog mutatni. Majd beszél velünk, hogy hogy alakult. Jaj! Na, hello. Brad, Alex, testvére, ártatlan. A francia Polinézián vagyunk. Ha jól olvastam. Ő Alex, testvére, igen. Brad testvére, Julia barátja. Oké, ők testvérek. Elég? Hát kifogyunk belőle, akkor úgyis hívhatunk segítséget. Soha nem voltam még odalent. Hol? A víz alatt. Nem búvárkodtam. Megmutathatod, hogy hogy kéne csinálni. Komolyan? Igen. Komolyan ide jöttél úgy, hogy nem vettél semmilyen eckét? Igen. Nos! Az ő válaszát a következő részben megtudjuk. Eddig adja. Nagyon is adja. Remélem nektek is adja. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet a viszontlátásra.